Reggel óta nagy munkában vannak a szakemberek ebben a nyíregyházi műhelyben, ugyanis karosszéri alakatos és járműfényező részmestervizsgát kell tenniük. A vizsgát mesterképzés előzi meg, ahol a tanulók elsajátítják az elméleti anyagot és a gyakorlati feladatokat. Sütő Péter, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kereskedelmi és iparkamara mestervizsga referense elmondta, a mesterlevelet legtöbben azért szerzik meg, hogy a törvényi előírásoknak megfeleljenek, mert külső gyakorlati helyeken csak azok a szakemberek oktathatnak tanulókat, akik rendelkeznek mestervizsgával. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kereskedelmi és iparkamara idén is szervezett mestervizsgát. 55 fő jelentkezett ezekre a képzésekre, hiszen 6 szakmában indítottunk mesterképzést, június hónapban indítottuk ezeket, és jelenleg már a mestervizsgák zajlanak, részmestervizsgák. Az 55 főből egyébként 25 fő kapott támogatást a Nemzetgazdasági Minisztérium által, ez azt jelenti, hogy 300 ezer forint helyett 60 ezer forintos áron tudják elvégezni ezeket a képzéseket a mesterjelöltek, és nagyon fontos hozzátenem, hogy ugye ezeket a mesterleveleket azért szerzik meg legtöbben, hogy a törvényi előírásoknak megfeleljenek, hiszen most már gyakorlati, külső gyakorlati képzőhelyeken csak azok a gyakorlati oktatók oktathatnak tanulókat, akik mesterlevéllel rendelkeznek. Az elmúlt 3 évben mintegy 500-an tettek mestervizsgát. Nagy Zoltán, karosszéria lakatos mesterjelölt, aki gyerekkora óta szereti az autókat, ezért is választotta ezt a szakmát. Gyerekkorom óta ez érdekel engem, ez a karosszéria autószerelés dolog. Autóban nagyon, nagyon imádom őket, nagyon szeretem, és végül is ezért ez egy számomra egy kihívás újjáépíteni egy törött, akármilyen sérült gépkocsit. A mesterképzésre azok jelentkezhetnek, akik szakmunkájukban legalább 5 éve dolgoznak. Egyre többen fizetnek érte, mert sokan presztízsnek tartják a mestercímet.